le. Én szeretem az uramat, mert nem részeges. Én vagyok Nóta! Pesti halász, én arany halál nem más. Én hozom az arany halat, partok alatt a Dunába. Én az uramnak szeretem gyárba, borult az életem. Ha hideg be kellett tenni valahol, hideg volt, hát fél a hűtőben, Nandi hozta. Kikére egy jó kalapot. Nagyságos kis Az nem jó? belvágott a fára. Ez nem jó kis asszonynak. Nem. Ha miért nem? Hát nem ihattok többet, máma. Amíg ezután kezdtek, de ahogy nem iszom. Miért nem mondtad, hogy vegyem ki a hajamból? Hogy néz ki? Jaj, ők már nem, én még ihatok, majd még nem énekelek. Én csak hoztam egy DVD CD-t, de nincsen lejátszó. Neked sincs Gábor. CD lejátszó, de se hoztam. Senki? Na, a Margit kipiszkálja, nem arra menni. Nem kell a fejedre egy kalapot. Nem kell a fejedre egy kalapot, a két kalapot a fejedre. Nem piszkálom, megye meg a fene, hadd maradjon benne. Nagyságos kisasszony, elváltott a pára, velem ment az akártapa tüske, a sárga szarjába. Piszkált ki belőle, nem piszkálom, vegye meg a fene, hadd maradjon benne.